Szevasztok! Egy hosszú, fárasztó nap után hazaérsz, szeretnél valamit vacsorázni, az sem baj, ha meleg, nem tudod, mit csinálj, mutatom, hogy mit csinálj. Fullos meleg szendvics, van benne gomba, békön, sajt, spenót, szerintem ez a kiút az unalmas vacsorákból. Próbáljátok ki! Első lépésként békönt pirítok. Ezt követi a gomba, amit egy kevés vajon pirítok le jó alaposan. A rost kenyeret vastagon megkenem afrikai harcsapástétommal. A másik oldalát pedig vajjal. A pástétomra halmozok friss spenótot, az időközben lepirult gombát, két szelet békön, és sok-sok cheddart. Ráteszem a másik szelet kenyeret, szigorúan vajas felével kifelé, és mehet is a meleg szendvics sütőbe. Három-négy perc elteltével el is készült ez a csoda, fullos meleg szendvics. Egészségetekre!